Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban az Uhlenbrock 69220-as, tehát a váltó modult szeretném bemutatni. Ezt onnan lehet megismerni, hogy bal oldalt is 3, meg jobb oldalt is 3 ledje van. A jelzőnél itt hosszába is vannak ledek. Néhány gondolatot a biztosító berendezések történetéről, illetve hogy miért lett piros meg kék a váltógomb. Ugye a kezdetben voltak a mechanikus berendezések, amik ezt az emeltyűt emberi erővel kezelték és állították a váltókat és a jelzőket, és hogy itt az ábrán is látszik, a váltók azok kék karok voltak, négyszögletes címmel, a jelzők meg piros karok, kerek névvel. Ennél a biztosító berendezésnél a logikát vagy a kizárásokat ugye reteszeléssel oldották meg, és a mai napig is jól működik nagyon sok Németországban, Magyarországon is. És hát én a user interface-t, ugye akkor még nem használták ezt a szót, kezelőfelület, egy ilyen inline-nak nevezem, tehát egymás mellett volt egy csomó kar, és akkor a fejbe kellett tudni, hogy melyik hova esik. A fejlődés következő fokozata az a relés biztosító berendezés, ahol már elektromos hajtóművek állították a váltókat és a jelzőket is. A relé logika, tehát hogy megszakította vagy nem szakította az áramkört, az okozta a korlátozásokat, és ahogy itt az ábrán is látszik, ugye németül ez a Gleisbild, ez a pályakép, én úgy fordítottam, hogy layout design, tehát hogy az a váltó, amit kezelek, az egy ilyen sematikus ábrán látszik, hogy hol van. Hogyha valaki rájön, hogy ez az ábra, ez melyik pályának a kezelőfölete, írja meg kommentbe. Sokszor látszott ez Magyarországon kiállításokon. Nézzük, hogy kell programozni egy ilyen modult, hogyha kivettük a dobozából. Az Uhlenbrocknak van egy nagyon jó funkciója, hogy ha megnyomjuk a gombot, akkor programozó üzemmódba megy, és gyakorlatilag fölveszi azokat az eseményeket, amiknek a címét utána eltárolja, és ezek ugye kicsit lejjebb szerepelnek, hogy a később LNCV értékekbe fognak bekerülni. Meg fogjuk nézni, hogy mi van benne eredetileg, és hogy ezen a programozás után mi került bele. Ugye a legfontosabb, a váltónak a címe, azt egy kiadott parancsot lehallgat és meg lesz. Előtte még ki kell választanunk, hogy néz ki a váltónk. Hogyha nem találtuk el a jobbra-balrát, akkor meg lehet fordítani, ezt már nem támogatja a nyomógomb, ehhez LNCV-t kell írni. Azt is lehet kérni, hogy villogjon, amikor mozog, illetve van egy timerje ennek a programozásnak, én ezt nagyon nagyra szoktam állítani, mert az a tapasztalatom, hogy normál kezelésnél is átmegy ilyen programozó módba, és akkor, ugye, amit említettem, az LNCV-ket át lehet írni. Ígért ajándék az már az elején megvalósul, a default settingsnek a beállítására mutatok egy módszert. A decodereknél ugye ez egy bevált recept, hogy egy adott CV értéket, ha írunk, akkor reszeteli. A Uhlenbrock modulnál ilyen nincs. Megoldásom nagyon egyszerű, hogy a programozóból az elején elmentem azt az állapotot, ami benne van, és akkor később ez visszatölthető. Akkor kezdjük az ajándékkal. Van ez a Loconet Tool nevű program, amivel az előző videóban megmutattam, hogy lehet fölvenni a vonatszámmodult. Most már én fölvettem ezt a 69220-at, ami a váltó modul, és ugye itt az 1-es cím az, amiről ha csatlakozunk, akkor elkezd villogni, és akkor meg tudjuk nézni, ezzel még nem csináltam semmit, hogy milyen értékek vannak benne. Például a nullás címen van az 1. Ugye ez a default érték, és gyakorlatilag a többi nincs kitöltve. Itt a file save as-nél lehet elmenteni. Én csináltam az Uhlenbrock mappán belül egy default LNCV mappát, és abba már elmentettem a 69220 aláhúzás default LCV, ez lett a kiterjesztése. És bármikor, hogyha elakadunk és ezt visszatöltjük, az alapbeállításokat meg lehet csinálni. Egyébként ugye a leírásból kéne visszafejtegetni, hogy melyiknek mi a kódja. Ugye nagyon jól látszik, hogy az 1-es érték
2-es, 3-as van kitöltve, és az összes többi nulla. Erről most lecsatlakozunk, és nézzük meg, mi történik akkor, hogyha a programozó módba próbálok belépni, hosszan nyomom a gombot, és elkezd villogni. Ilyenkor ki kéne találni, hogy áll ez a váltó. Mi most ezt a váltót próbáljuk klónozni, tehát egy olyan képet kéne találni, amikor jobb oldalt alul van a villogás. Ez megtörtént, akkor most a mouse-on kezelünk a 4-es váltóra, és ettől megjegyzi, hogy ő a 4-es. Elvileg a feedback address-t is kezelné. Ugye itt most egy foglalt váltót állítottunk, amit nem illik, de a mouse az mindent megenged. A mozdony az már azon a szakaszon áll, hogyha ezt így leemelem, meg visszarakom, akkor sem veszi észre, úgyhogy ez az ígéret, ez nem jött be, de egy gombnyomással ki tudunk lépni, és meg tudjuk nézni, hogy mi történt. Újra csatlakozunk az 1-es modulhoz, és kiolvassuk az LNCV értékeket, és látszik, hogy ide bekerült egy 21, ez a programgombnak az időzítése, a 4-es az a címe, és a 2-es meg az a mód, hogy ugye a jobb oldalon alul van a két lámpa. Ha erről lelépek, meg a mozdonnyal kimegyünk a foglalt szakaszról, akkor mind a kettő állítható, akkor lehet látni, hogy a pulton most ugye az egyenes állást mutatja, ez meg a kitérőt. Ha kezeljük, akkor már mozog a váltó, de pont fordítva van. Ezt a megfordítást, ezt nem támogatja már ez a programozási mód, illetve hát ezzel most kimaxoltunk mindent. A leírásból bemásoltam ide a részt, hogy az LNCV11 az, hogy melyik a váltónak a címe, a 13-as az a feedback address, a visszajelző, a foglaltságérzékelő, ezt valamiért így nem töltöttek ide, tudjuk az értéket és beállítható. A 14-es itt lehet megfordítani, majd beállítunk egy bitet és akkor megfordul. A 15-ös az a operation mód, ugye ez a, hogy jobb oldalt alul legyen, és a 40-esnél lehet egy ilyen disable modul ki, az egy váltó parancs, amivel letiltható a gombnak a működése, ugye ez a Whisper függőség, hogy néha lehet kezelni, néha nem lehet kezelni. Újra belépünk az 1-es modulba, kiolvassuk, hogy mi van benne, és a 14-esbe írunk egy 1-es értéket, és bátran visszaírjuk. Ettől most ő is alul van, és ugye, hogyha kezelem a váltót, akkor egyenesbe kerül, tehát ezzel a beállítással lehet megfordítani az állását. A következő, amit még ez a 14-es tud, hogy mozgáskor villogjon a váltó. Most nagyon jól lehet látni, hogy ő egyből átáll, a másik még villog. Megfejtjük, hogy ehhez melyik kell. Ez a flashing, az 5. bit, 32-t kell hozzáadni. Már írjuk is át. Csatlakozunk, kiolvassuk. És akkor ő 33 lesz. Ez azt jelenti, hogy fordítva van, és villogjon. Amikor állítódik, most a mouse-ról kezelem, szépen villog, és ugye most egyenesbe került a váltó. Ezt is sikerült megoldani. Ugye az irányváltás megvolt, villogtatás az ez a plusz 32, amit mondtam, hogy mindig ellenszívik vannak a beállítások mögött, azt is megnéztük. A program key timing, azaz az 5-ös cím, arra most ő 21-et írt be, én egyébként ezt szerettem 100-ra átírni, hogy véletlenül se induljon el, illetve a default settings, ugye hát elmenteni a defaultot, azt már megnéztük korábban. Nézzük a foglaltsága, mit lehet csinálni, sajnos ő nem ismerte fel, ezért a 13-asba kell beírni a foglaltságérzékelőnek a címét.
csatlakozunk az 1-eshez, azért nem akarom átírni a címét, mert akkor a 2 össze fog veszni, de nyilván, hogyha itt átírnánk, akkor az is jó lenne. És a 13-asba be kell írnunk azt, hogy 12, tehát ide beírjuk a 12, visszaírjuk, most szabad a váltó, szépen a vonattal belépünk a foglaltságérzékelőbe, és piros lesz. Sajnos ilyenkor még erről a gombról állítható, mert ebben nincsen letiltva az, hogy a foglaltságot figyelje. Állítsuk be ezt is. Lehetőség van beállítani azt, hogy amikor a modul érzékeli, hogy foglalt, akkor önmagát letiltsa. Ez a 4. bit, tehát 16-ot kell még hozzáadni. Do not switch when turnout is occupied, tehát hogyha foglalt, akkor ne küldje el a parancsot, és ő a 14-es LNCV-hez kell hozzáadnunk 16-ot. Ugrás a programozóba, 1-est kiolvassuk, megnézzük, hogy mi van benne, semmi nem változott, és 49 lesz a bűvös szám, ez ugye az 1-es, a 16-os és a 32-esnek az összege. Ezt visszaírjuk, vonattal kimegyünk a foglaltságból, mert ugye még nem volt a feedback kezelve. Most már érzékeli, hogy foglalt, és ha most megnyomom, akkor nem engedi állítani. Ez nagyon menő, tehát a feedback address beállítása az a 13-as LNCV, és maga a modul tudja azt, hogy foglaltság esetén nem lehet állítani, az LNCV 14-eshez hozzá kell adni 16-ot. Az LNCV-ket átnéztük, még egy lehetőségünk van, a 40-es címbe lehet adni egy váltó címet, amit hogyha a train controllerből kezelünk, akkor szintén letilthatjuk a gombnak a kezelését. Ez ott lehet érdekes, kicsit arrébb állok a mozdonnyal, hogyha például váganyutas foglaltsága van a váltónak, arról nem tud most jelenleg a track control, a train controller ezt fogja tudni, és ő kezeli ezt a virtuális váltót, ugye ezt nem kell beépíteni, hanem egy címet figyel. Ennek kicsit bonyolultabb a felépítése, de átbeszéljük, hogy mi minden kell hozzá. Van a pult, ami Loconetten kommunikál a központtal, jelen esetben egy Z21-jel, ami meg számítógépes hálózaton, LAN-on kommunikál egy PC-vel, és szeretnénk kitalálni, hogy a váltó modult azt mikor akarom tiltani, vagy nem tiltani. Ehhez egy váltó állítást kell a train controllernek létrehozni, amit egy flagman figyel, hogy mikor van olyan állapot, amik nem szabad mozognia. Ez most egy másik váltó, ugye a 100-as váltónak a feltétele, de jól látszik, hogy a rútokat figyeli, hogyha van olyan rút, ami átmegy rajta, vagy foglalt, akkor ez a flagman igaz lesz, és akkor állít egy váltót. Ezt meg tudjuk nézni a train controllerbe is, most edit módban vagyunk. Nekem az volt a koncepcióm, hogy amikor a train controller irányít valamit, akkor először van a flagman és utána a váltó. Amikor a track control mondjuk vágányutat állít, akkor ő állít egy virtuális váltót, amit figyel egy flagman, és úgy cselekszik, ez lesz a következő videónak a tartalma. Tehát ez a flagman figyeli azt, hogy mikor gondoljuk úgy a train controllerbe, hogy nem szabad a váltót állítani, akkor, amikor a root, itt fontos, hogy ez a sárga legyen, tehát ugye aktív, tehát bármelyik rajta átmenő root aktív, vagy itt ennek egy ilyen a 4-esnek, meg a 100-asnak egy közös foglaltságfigyelése van, tehát hogyha ezen feltételek közül bármelyik igaz, akkor azt az operation csináljuk, hogy ez a V4-esnek a key lockja, amit én úgy csináltam meg, hogy a 404, tehát a 400-a nagyobb a címe, az balra áll, minden egyéb esetben ez egyenesen áll, tehát nincsen lokkolva. Igen, tehát hogy ez a flagman figyeli, hogy le kell tiltani, beállítja a 404-es váltót, újra megnyitjuk, letöltjük, semmi nem változott, és a 40-esben megmondjuk, hogy a 404-es címen fog jönni olyan parancs, hogy nem lehet állítani,
próbáljuk ki. Most egyenesben áll a váltó. Állítunk egy vágányutat, a flagman aktív lesz, és ha most megnyomom a gombot, akkor le van tiltva, tehát most nem tud állítani. Megszűnt a vágányutas lezárás, a váltó visszaállt, most már tudom kézzel állítani a váltót. Ilyen egyszerű a programozása, és szerintem mindent kihoztunk, amit lehet belőle. Még annyi gondolat, hogy ebbe a flagmanbe, a triggerbe lehet összegyűjteni mindazokat a feltételeket, amikor le akarjuk tiltani. Itt látszik, hogy a másik mániám egy mechanikus bizber lesz, amit össze fogok hozni. Ha a mechanikus bizber működik, akkor érdemes letiltani az egész pultot, tehát lesz egy ilyen bizber mód kapcsoló, és akkor függetlenül attól, hogy szabad vagy foglalt, le lehet tiltani a gombokat. Röviden összefoglalva, hogy milyen ellenszíviket kell beállítani egy váltó modulnál, ugye a 0. az a címe, az 5-ös az az, hogy mennyi időt várjon a programozása, én azt javaslom, hogy minél nagyobb érték legyen. A 11-esben lehet beállítani, hogy melyik váltót kezeli, mivel tud angol váltót, ezért van egy ilyen 2 motoros üzemmódja, az a második motornak a címe. A 13-asba kell beállítani a foglaltságérzékelőnek a címét, a 14-esben lehet ilyen opciókat megadni, a 0. bit az, hogy egyenesen vagy fordítva van, a 4. bitbe lehet beállítani azt, hogy ha önmaga érzékeli, hogy foglalt, akkor már ne adjon ki parancsot, és az 5. bitbe lehet beállítani azt, hogy villogjon, amikor állítódik. A 15, ugye ez az operation módnak hívja, hogy melyik 2 lámpa világítson, hogy merre áll, illetve a 40-esbe lehet tiltani, és akkor egész komoly bizberes működést lehet vele megvalósítani. Következő videóban a jelzőt fogom bemutatni, ami nem is annyira a jelzőfényt fog állítani, mint a vágányút állításnak a beállítása. A train controller fogja a vágányutat állítani, és amikor az szabadra megy, akkor a pulton is visszajelenti, hogy szabad a jelző. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!